Szép jó reggelt mindenkinek! Március 4-e van vasárnap. Nagyon fontos momentum érkezett el a magyar televízió életében, hiszen ma este 8 óra 10 perckor kezdetét veszi a Marslakók című vadonatúj szappanopera, mégpedig dupla részekkel. Ahogy már a beköszönőben láthatták, két műsorvezető társam lesz ebből a sorozatból, két színésznő. Először most ismerkedjünk meg a kőkemény jogásznővel. A kőkemény jogásznő pedig már meg is érkezett, Valentin Titánia. Ez tényleg igaz, hogy te kőkemény jogásznő leszel ebben a sorozatban? Az az igazság, hogy még nem tartunk ott, hogy kiderüljön, hogy én pontosan mit csinálok a szakmai részbe. Úgyhogy még én is izgatottan várom, hogy ez hogy lesz. Egyelőre hogyan alakul a karaktered? Így az elején, hogyha egy picit tudunk a mai műsorról. Azt tudom mondani, hogy a ma esti adásban én nem vagyok még. Én hétfőn kezdek, igen? És az elején úgy alakul a karakterem, hogy elég sokat szomorkodik, siránkozik a szerelme után. Szóval sok siránkozás van nekem az elején. Akkor az annyira nem olyan, mint amilyen te vagy az életben, mert azért, ahogy megismertelek téged, te egy életvidám hölgy vagy. Igen, nem olyan, mint én vagyok. Nem olyan. De szerintem ez még össze fog kovácsolódni az írókkal, össze fogunk mi így szokni, és akkor ők is, meg mi is, meg akkor majd reméljük, hogy tök jó lesz. Még nem teljes a csapat, hiszen érkezik másik műsorvezető társam, aki pedig egy újságírót fog játszani ebben a sorozatban. A sorozat másik főszereplő hölgye is megérkezett, és nem áll tőled messze ez a szerep, hiszen azért újságíró is voltál, Mazányi Eszter. Jó reggelt, köszöntöm a nézőket. Igen, én újságíró voltam az elmúlt 7 évben, és valóban nem áll túl messze tőlem ez a karakter, bár azért nem teljesen ugyanolyan, szóval én szeretném ezt azért nyomatékosítani, mert eléggé sok pasia van például a hölgynek, és hát... És a való életben ez nem igaz rád, persze. Igen, én már boldog párkapcsolatban élek, és ugye van 2 gyermekem, szóval azért nem szeretném, ha mindenki azonosítana vele, de tény, hogy a pörgése, a nagyszájúsága, hát ez nem áll távol ezek a dolgok tőlem, igen. Te már az első 2 részben szerepelni fogsz? Igen. Te már akkor fel Én velem már minden szörnyűség történik, még kórházba is kerülök a végén, úgyhogy... Húha, ne lőj le minden poént, kíváncsiak vagyunk, majd megnézzük este. Hát vagy nem. Vagy nem. Ha már ugye a Marslakók sorozatról beszélgetünk, akkor nem mehetünk el természetesen a főcímzene mellett sem, most bekövetkezik. A fény, így van jól, a híradóból véres tamtam szól. Jön a sztár, nem látjuk, hirtelen ott van, megbánjuk. Csodaszép, bűnronda, kellemetlen édes döbbamba. Ne beszélj, légy csak szép, modellnek tanulja csak 1-2 hét. Szerepelj, parti legyen, a kenyered szeletelj, a sír pedig a pia lehet, ne felejj. A szavaid is aranyröhög, szerepelj, ne zavarjon, ha röhögök. Beleégsz a címlapba, te leszel a néző pitypangja. Lehet szép a sötétben, játék a marslakók fejében. Sok a fény, a színpad nagy, nem lehetsz festő, ha színvak vagy. Nem lehetsz rendőr, ha elfutnál. Ha semmi sem lehetsz, légy hát sztár. Szerepelj, parti legyen, a kenyered szeletelj, a sír pedig a pia lehet, ne felejj. A szavaid is aranyröhög, szerepelj, ne zavarjon, ha röhögök. Hey!
újabb nyeretel. Légy az, aki álmaidban szerepel. Annyi időnk van, ami van. Egész reggel arra hangolódunk, hogy ma este az M1-en 20-10-kor elindul a Marslakók című sorozat, ráadásul dupla résszel. Egy kicsit benézünk a kulisszák mögé, utána pedig Halkó Gabriella producerrel beszélgetek. Ahogy ezekből a képekből is kiderült, eléggé mozgalmasan indul majd a Marslakók című sorozat. Halkó Gabriellát pedig sok szeretettel köszöntöm, a sorozat producerét. Szia! Milyen kaszkadőr jelenetek lesznek itt az első két részben? Mert ugye láttuk itt a bejátszón. A ma esti dupla részt megpróbáltuk nagyon mozgalmasra készíteni. Igen. Mindenkinek az az érdeke, hogy megnyerje a nézők kegyeit mindjárt a sorozatok elején. Így nekünk is, úgyhogy ebben mindent beletettünk, ami elképzelhető. A kaszkadőr jelenet az mindjárt a sorozat legvégén következik be, amikor egy autós ütközés történik, két szereplő ül majd az autóban. Egyébként kaszkadőr szakértőként volt jelen, illetve technikailag oldották meg a pörgését az autónak, de az autóban nem kaszkadőr volt, hanem valóban a két színészünk. Nem ismerült fel az esetleg, hogy kaszkadőr üljön? Tehát be akarták vállalni? Tehát amikor előkészítettük ezt a jelentet, akkor kaszkadőr szakértőkkel átbeszéltük nagyon sokszor, hogy milyen lehetőségek vannak. Egy jelentet nagyon sokféleképpen fel lehet venni, sok technikával. Felmerült az is, hogy nem az igazi színészeink legyenek. Ők azonban vállalták ezt, természetesen megfelelő biztosítással voltak ellátva, védőfelszerelések, amik nem látszódnak a képernyőn. Ez az egyik, de lesz igen, még egy ez másik az egyik is. Igen. A másik az egy sejtelmes jelenet, igen, ami tulajdonképpen elkezdődik csak ebben a dupla részben, de a következő hónapokban nagyon sokszor visszatér, és majd összeáll a kép reményeink szerint. Ehhez fel kellett gyújtanunk tulajdonképpen egy házat. Hát ez egy ilyen pirotechnikai jelenet. Itt is szakértőket vettünk igénybe, ők nagyon sokat segítettek nekünk, hogy tökéletesre próbáljuk csiszolni ezt a jelenetet. Ráadásul is itt egy kislány is játszik, egy 8 év körüli bájos, tündéri kislány. Mennyivel jártuk előre a forgatásba, mert hogy ez a napi sorozat lesz? Igen, valójában jó lenne nagyon sok előre járni, igen, de annak megvan egyrészt az a hátránya, hogy az időjárás változások és egyéb körülmények következtében túl nagy lesz az eltérés a forgatás és az adásba kerülés között. Főleg azért is fontos számotokra, mert ugye nagyon sok külső forgatás lesz ebben a sorozatban. Igen, hát 30-40% az adásoknak külső, tehát nem díszletben történt felvétel. Másrészt pedig ugye mi megbolondítottuk ezzel a bizonyos aktuálissal, ami azt jelenti, hogy aznap még hozzáforgatunk. És hát ezáltal az az érdekünk, hogy minél közelebb kerüljön a forgatás napja az aktuálishoz, az adásba kerülés napjához. Ezért tulajdonképpen 3 hét előretartásban vagyunk, de hát amilyen bolond most az időjárás, ez is gondokat okozhat, tehát lehet, hogy vasárnap már verőfényes napfény lesz, és verőfényes idő lesz, és napfény, és hát még vannak havas jeleneteink természetesen, hiszen 3 héttel ezelőtt még azért javában esett a hó. Hogyan választottátok ki a karaktereket? Ez nagyon régen elkezdődött. Mi 4 év óta készítjük elő ezt a sorozatot. 4 év óta. Úgyhogy abban a bizonyos verkfilmben, amit tegnap sugázott a televízió, abban már látszottak olyan felvételek is, amire ki volt írva, hogy mondjuk 2009 casting, és ott már Antos nevű macsó férfi szereplőnk feltűnt, sőt Eszter is. Tehát 2 szereplőt már mi kiválasztottunk 2009-ben, nekik nem árultuk el egyébként,
de mi tudtuk, hogy ha egyszer megvalósul ez a sorozat, akkor szeretnénk, ha velük valósulna meg. A többi szereplőt pedig ebben az évben nyáron, illetve kora ősszel választottuk ki. Mindenben természetesen az MTV-val egyeztetve, hiszen koprodukciós szerződésről és koprodukciós produkcióról van szó. Nagyon-nagyon sokat castingoltunk, casting cég és segítették a munkánkat, mire rátaláltunk, azt gondoljuk, a legjobb 6 szereplőre. És hogyha most itt belegondolunk itt ebbe a sorozatba, tehát hogy így mi az a történeti szál, amin elindul ez az egész. Tehát ugye, ha jól tudom, akkor itt egy kirúgott emberekről van szó, akik hirtelen egyszer csak egy hirtelen ötlettől vezérelve fogják magukat és összeállnak maguk erejéig. Azt szokták mondani, hogy szappanoperánál, napi sorozatnál soha nincs eleje. Tehát bárhol be lehet kapcsolni, stb. Ez valóban igaz, remélem nálunk is igaz lesz, azonban ebben is egy picit más. A cím Marslakók. Lesz egy produktum, amit ők létrehoznak, egy honlap, ennek lesz a címe a marslakók.hu, de ez a 3. hét végén, a 4. hét elején következik be. Addig ismerkednek egymással, összesodorja őket az élet, tehát van egy kiinduló helyzet. Igen. És tulajdonképpen ezt teremtjük meg ebben az első 3-4 hétben, megismerjük a szereplőket, ők is megismerik egymást, kialakul az a helyzet, amiben utána ők együtt fognak dolgozni. Az alapszál az, hogy egy bulvár szerkesztőséget hoznak létre, amiben ők nem bulvározni szeretnének, hanem oknyomozni, kultúrával, politikával és egyéb dolgokkal foglalkozni, és azt arra keresi a választ a sorozat, hogy a mai világban, amikor legjobban kattintás szám az a bulvár témákra van, akkor lehet ezt értékesen csinálni, és lehet-e úgy csinálni, hogy közben értéket hozzunk létre, közvetítsünk, és valahol megtalálni az egyensúlyt. Ez a történet szál fog akkor, tehát ma este 8-10-kor az M1-en elindulni. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást.